A kerek kő. Egyszer volt, hol nem volt, 7 országon innen, az óperenciás tengeren is túl, ahol a kurta farkú malac túr, volt egy szegény halászember. Ennek a szegény embernek nagyon sok gyermeke volt. Bizony, mikor volt kenyér az asztal fiában, mikor nem. Nagyon keveset tudtak enni. Hiába kelt a szegény halász kakas szóval, hiába feküdt le késő éjjel, hiába hordozta a hálóját reggeltől estig folyóvízről folyóvízre, betelt rajta a mondás, hogy halász, vadász, madarász, üres tarisznyában kotorász, kevés Isten áldása volt a munkáján. Hanem amilyen ágról szakadt szegény volt a halász, éppen olyan gazdag ember volt a bátyja. Ennek meg egy gyermeke sem volt. Mikor aztán a szegény halász házánál egy falat nem sok, annyi sem volt, mindig csak a bátyjához küldött, adjon egy vacsorára való puliszkalisztet. De ahhoz ugyan küldhetett, azt üzente vissza mindig a bátyja, át szívesen egy vékát is, ha cserébe neki adja valamelyik fiát. Azt már nem teszem, mondta a szegény halász, ahány gyermekem van, mindegyformán kedves én nekem, egytől sem tudnék megválni. Egyszer, amikor már vagy egy hétig alig volt egy betevő falatjuk, elment a halász, s azt mondta a feleségének, hogy addig vissza sem jön, amíg egy jó tarisznya halat nem fog. Leült jókor reggel a vízpartjára, hol betette, hol kivette a hálóját, de csak akkora hal sem akadt belé, mint a kis ujjam. Már be is esteledett, s kerülte a szerencse, mintha csak félt volna tőle. Nem volt szerencsés, sajnos semmit nem fogott. Látom, mondta magában a halász, hogy mégis hal nélkül kell hazamennem. Istenem, mit vacsoráznak ártatlan gyermekeim? Megemelintette a nagy búsan a hálót, s hát olyan nehéz, mintha csak egy nagy kő akadt volna belé, hiszen nem is volt egyéb, kő volt az, egy kerekkő. Visszafordította nagy haraggal a követ, belenyomta ismét a vízbe a hálót, s hát amikor kiemelintené, megint csak az a kerekkő van benne. Most már kivette a követ a hálóból, s jó messzire bedobta a vízbe, hogy többet a hálóba ne kerülhessen. De hiába dobta messzire, a kő harmadszor is a hálóba került. Mérgelődött a szegény halász, de nem dobta vissza a követ a vízbe, hanem ledobta a vízpartjára, s aztán nagy búsan elindult hazafelé. Hanem alig lépett egyet-kettőt, meggondolta magát. Ha már halat nem vihet, hazaviszi azt a kerek követ, hadd karikázzanak vele a gyermekek. Fölvette a követ, betette a tarisznyájába, s hazaballagott. Elébe szaladtak a gyermekek, közre fogták, s kérdezték, mit hozott édesapán, mit fogott, fogott valamit? Egy kerek követ, fiam, semmi egyebet. Neztek, játszatok vele, s felejtsétek a vacsorát. A szegény halász már lefeküdt, le a felesége is, de a gyermekek nem tudtak lefeküdni, úgy belemelegettek a karikázásba. Gurították a kerek követ föl és le a szobában, s nagyokat sikoltottak örömükben, mert a kő mind fényesebb lett. De ezt a halász nem látta, mert a falnak volt fordulva, s úgy sóhajtozott, horkolászott. Egyszer mégiscsak megfordult, s rászólt a gyermekekre, feküdjetek le most már, elég volt a játékból. Hanem amint kifordult a szoba földje felé, hirtelen be is hunyta a szemét, mert olyan erősen fény lett, ragyogott a kerek kő, hogy majd megvakult a nagy ragyogástól. Aztán megint felnyitotta a szemét, nézte a követ, szólítja a feleségét is. Nézd, asszony, valami csudakő, úgy ragyog, mint a gyémánt. Jaj, lelkem uram, csapta össze a kezét az asszony, ez igazán gyémánt.
Mindjárt megegyeztek, hogy másnap az asszony elviszi a királyhoz a követ, hát ha megvenni jó pénzen. Felkelt pitymallatkor az asszony, kendőbe takargatta a kerek követ, s ment a király színe elé. Ott mindjárt, ahogy a palotába ért, vitték a király elé. Köszön a szegény asszony illendőképpen. Adjon Isten jó napot, felséges királyom! Adjon Isten, szegény asszony, mi szél vetett hozzám? Előveszi az asszony a kerek követ, s mutatja a királynak. Hát ezt te hol találtad, szegény asszony? Kérdi a király nagy álmélkodással. Mondja az asszony, hogy az ura találta a vízben. No, te szegény asszony, add nekem ezt a követ. Adok érte 1000 pengőforintot, mert úgy tudd meg, hogy igazi gyémántkő ez. A szegény asszony nem szólt semmit, csak köhintett. Azt hitte a király, hogy nem elég neki az 1000 pengőforint. Szavát sem várta, mondta a király. Ha nem elég az 1000 pengő, adok 2000-et, ne aggódjon, asszonyom. A szegény asszony megint csak köhintett, úgy meg volt zavarodva, hogy egy szót sem tudott szólni. Dehogy keveselte az 1000 pengőt. Hanem a király megint azt hitte, hogy keveselli, azt mondta át a szegény asszonynak, hallod-e, te szegény asszony, nem sokallok én ezért a kőért akár 3 zsák aranyat sem. Na, adod ennyiért? Akkor már az asszony sem köhintett, hanem biccentett a fejével. A király egyszerébe töltetett 3 zsák aranyat, még szekeret, lovat is adott az asszonynak, hogy hazavigye az aranyat. Hazamegy az asszony nagy örömmel, de bezzeg volt öröm a háznál is, most már gazdagok voltak, nem éheztek többé. Hanem hallod-e, feleség? Mondja a halász. Meg kéne mérnünk az aranyat, hány véka lehet. Igaza van Kennek, meg kellene mérnünk. Azám, de véka nem volt a háznál. Nosza, átszalasztanak egy fiút a gazdag bátyjához a vékáért. Hát nektek ugyan mire kell a véka? Kérdi a gazdag ember csúfondárosan. Hát az édesapám pénzt akar mérni, mondta a fiú. Hely, de nagyot kacagott a gazdag ember. Nesze, fiam, itt a véka, majd utánad megyek én is, hadd látom azt a pénzmérést. Megy a gazdag ember az öccséhez, s hát csak szeme szája tátva maradt a nagy álmélkodástól. Ennyi pénzt még ő sem látott egy csomóban, kérdi hát az öccsét. Hát, öcsém, hol kaptad ezt a rengeteg aranyat? Bezzeg most édesöcsémnek szólította. Megállj, gondolta magában a halász, most megtréfállak? Mondja a halász, ezt nekem a király adta 3 macskáért. Hát ez hogy lehet, édesöcsém? Bizony úgy, édes bátyám, hogy a király palotájában temérdek sok egér van, de annyi, hogy a király és felséges családja nem tud tőlük sem ebédelni, sem vacsorálni. Meghallottam ezt én jártomban, keltemben, s 3 macskát elvittem a királynak ajándékba. Hely, ha látta volna Kigyelmet, de megörült a király a 3 macskának. Mindjárt szólította a hoppmestert, s megparancsolta, hogy ennek a derékembernek 3 zsák aranyat adjon a 3 macskáért. Ahogy ezt hallotta a gazdag ember, nem volt maradása, ment haza, s mondja a feleségének, hogy mit hallott. No bizony, mondta az asszony, ha az az ágról szakadt 3 macskát vitt a királynak, viszünk mi 3 zsákkal. Én is a mondó vagyok, feleség. Azzal utca neki végigjárták a falut, de még a szomszéd falukat is, s ami macskát találtak, mind megvették jó drága pénzen. Amikor 3 zsákra valót összeszedtek, befogatott a gazdag ember 4 lovat, a 3 zsák macskát feltette a szekérre, s nagy ostor csattogtatással elindult a király városába. Megérkezik a városba, ottan is a király palotája elé, megállítja a lovakat, a kocsit otthagyja, maga pedig felmegy a királyhoz.
Bevezetik a király színe elé, s köszön illendőséggel. Adjon Isten jó napot, felséges királyom! Adjon Isten, gazdag ember, hát téged mi szélvetett ide? Mondja a gazdag ember. Egy kevés ajándékot hoztam, felséges királyom. Hallottam, hogy az öcsémnek, a halásznak a felesége is hozott, s jó szívvel fogadta felséged. Jó van, te gazdag ember, de hol van, amit hoztál? Mindjárt felhozom, felséges királyom, ott áll a szekéren a kapu előtt. Lemegy a gazdag ember, hátára veszi a 3 zsák macskát, s viszi fel a palotába. Eközben a király összegyűjtötte egész háza népét, hadd lássanak csodát. No, jött is a gazdag ember, s ahogy belépett az ajtón, abban a szempillantásban kioldotta a 3 zsákot. Hely, uram, Istenem, mi lesz most? Az a tenger sok macska, ahány, annyi felé szaladt, nekiugrottak a földig érő tükröknek, ablakoknak, fel az almáriumokra, onnan leverték a drága aranyos poharakat, tányérokat, azok a cicák, macskák összetörtek mindent. Kiabált a király, sikoltozott a királyné, de még jobban a király kisasszonykák, s egy szempillantásra becsődültek a katonák, hogy lássák, mi történt. Fogjátok meg! Fogjátok meg! Kiáltott a király. A katonák azt hitték, hogy a macskákat kell megfogni, pedig a király a gazdag embert értette. Hanem a gazdag ember sem tátott el a száját, kapott a jó alkalmon, futott le a palotába, szaladt világgá. Ha meg nem állt, talán még most is szalad.